kocsimon kibufogódok. Túl sok kocsim. Figyeljetek, ez nagyon gyönge volt, ez nem 1,5 millió köbcenti. Becsapjuk a nézőket, nem szeretném. Nem ezért jöttünk ide, verik a színpadot a nézők. 1,5 millió köbcenti hangját szeretném hallani most még mindig. De megkérnék mindenkit, hogy senki ne menjen el, ne induljon el senki, mert még 2 szám lesz a színpadon. A zenekar majd utána. Tehát először egy privát előadó lesz, Miki lesz a színpadon, előad nekünk 2 számot.